Ha én volnék az elnök, megpróbálnám elérni, hogy a szavak visszanyerjék eredeti jelentésüket. A kreatív nyelvhasználatot fenntartanám a gyerekeknek, a költőknek és a baráti körömnek. És szigorúan megtiltanám, hogy a politikusok a szavakat az eredeti jelentésüktől eltérően használják. Ha én volnék az elnök, nagyon sok párt alakulna. Megalakulna a józanész pártja, a logika pártja, az egyenes beszéd pártja, a szolidaritás pártja és a derű pártja. Aki akar, több pártba is beléphetne, hiszen a pártok nem azzal volnának elfoglalva, hogy egymást nyúzzák, hanem a problémák megoldásával. De persze nem kéne belépni egyetlen pártba se, mert a pártok a hétköznapi életünkben nem szólnának bele, a közéletet és a politikát pedig amúgy is a józan gondolkodás, a logika, az egyenes beszéd, a szolidaritás irányítaná, a derű pedig megjönne magától. Ha én volnék a köztársasági elnök, nem én volnék a köztársasági elnök, mert nagyon jól tudnám, hogy vannak ennél nálam sokkal alkalmasabbak is erre a posztra.